Ez egy teljesen büszkén vállalt oktatáspolitikai célkitűzés. Jó, de ebben benne van, nem a mindenkori oktatáspolitikát akarom mentegetni, de ebben benne van az a követelése a magyar középosztálynak, hogy legyen teljesen szabad az iskolaválasztás, ami egyébként a világon sehol nincs így, mint nálunk, hogy gyakorlatilag teljesen szabad az iskolaválasztás, ezért aztán óhatatlanul az iskolákban ugyanaz a differenciálódás, hívjuk ezt így finoman, bekövetkezik. Hát a szabad iskolaválasztásnak a jogát azt nagyon nehéz lenne elvitatni akkor, és ez az egészségügyre is igaz ez a dolog, ez egy nagyon aktuális kérdés, csak nem akarok hosszan belemenni, hogyha az alapképzés aznak a színvonala elég magas, és valaki ennek ellenére el akarja vinni a porontját egy másik iskolába, egy magániskolába, és ezt megfizeti, és ez nagyon sok pénzbe kerül egy normális országban, hát akkor csinálja. De hogyha nekem nincs más lehetőségem, hogyha azt akarom, hogy a gyerek félig valamilyen esélye legyen, hogy boldoguljon az életben, mint hogy az elveim ellenére, én is elvittem a gyerekemet a körzeti iskolából, mert az viszonylag jó környéken lakunk, de annak ellenére az olyan pocsék volt az iskola, hogy elvittem máshova a gyereket. És ezért még fizetnem se kell. Tehát, hogy a középosztály létrehozta tulajdonképpen a saját magániskoláit, anélkül, hogy ezért egy büdös fillért is fizetne. Hát én azt gondolom, nekem az ellen nincs kifogásom, hogyha a bérekben differenciálnak, de hogy egy ilyen másodlagos elosztást csináljanak, és pusztán azért, jó, hát ezt nem mondom tovább. Tehát ugye ma az iskola a legkevésbé se azt teszi, hogy nivellálna, és hát ennek az egyik eszköze, ezt el kell mondanom itt is. Én mindenhova el szoktam menni, ahova hívnak, csak mindig szoktam szídni azokat, akik meghívtak, legfeljebb többet nem hívnak. Szóval ugye az, hogy az egyházaknak odaadták az iskolát, az egy nagyon erős szelekciós eszköz volt, tisztelet annak a kevés kivételnek, ahol az egyházak jó iskolát csináltak és befogadó iskolát csináltak, de ilyen nagyon kevés van, ahol számottevő arányban cigány gyerekek voltak, azt a úgynevezett a történelmi egyházak, azokat az iskolákat szinte soha nem vették át, és akkor ilyen, hát nem tudom, így lett az Iványi Gáboréknak az ország leghátrányosabb helyzetű térségeiben egy csomó iskolája, ahol egyébként, itt a környéken is egyébként, ahol egyébként nagyon jó munka folyik, de hát a lényege ennek, hogy az állam kivonul az alapképzésből, ennek a dolognak az egyik következménye az, hogy ez egy nagyon fontos szegregációs csatornává vált. Hogyan tapasztalja ezt tanárnő, akár a térségben, iskolákban, illetve arra is válaszolni, hogy hogyan tükröződik ez azután a felső fokra való továbbmenetben? Igen, hogy professzor úrhoz csatlakozzak, a szabad iskolaválasztás ez csak a középosztály, illetve hát az elit számára szabad, hiszen ő rendelkezik olyan információkkal, hogy az iskola milyen színvonalú. Azt lehet tapasztalni, hogy akikről beszélünk, elsősorban az alacsony iskolai végzettségűek esetében a választásnak általában az a szempontja a földrajzi közelség. Most azt lehet látni, és ezt az országos adatok is mutatják, hogyha egy iskolában 30%-nál magasabb a roma-cigány gyerekek aránya, akkor ez az iskola szép lassan el fog cigányosodni. Tehát mindazok, akik megtehetik, elviszik a gyerekeiket, még akkor is, hogyha másik településre kell vinni. Én magam 2 olyan nagy kutatásban voltam benne, amely mindkettő arról szólt, hogy mit lehet tenni, hogyha magas a cigány gyerekek aránya.
Az egyik, amikor még annó 1990-ben egy nagy teljes körű felmérést végeztem professzor úr által említett Gusev telepen, ami már ugye tudjuk, hogy nem létezik, mert Huszár telep a neve. Utána pedig nyomon követtem annak az iskolának a sorsát, amelyet a 2000-es évek elején bezártak, és én megpróbáltam földolgozni, hogy mi lett azoknak a gyerekeknek a sorsa, akik bekerültek, nagyon hátrányos helyzetükként bekerültek a városi elitiskolába. Ez volt az egyik kutatás, amiben részt vettem. A másik kutatás az meg igencsak pikáns a dolog, hiszen Tiszavasvári, ami tudjuk, hogy jobbikos polgármester által irányított, és Tiszavasvári mindig valamilyen módon csak a romákkal és cigányokkal kapcsolatosan bekerül a sajtóba. 1997-ben talán tetszenek emlékezni az együttés különballagás kapcsán. Óriási figyelem terelődött a városra, és azt mondta professzor úr, hogy itt a 2000-esnél nagyobb településeknél az elcigányosodás kevésbé jellemző. Hát Tiszavasvári, akinek 12 000 állandó lakosa van körülbelül, a településen élők közel egyharmada, különböző becslések szerint közel egyharmada már roma cigány. Na most a esélyt a hátrányos helyzetű gyerekek alapítványa feljelentette a várost, és a város akkor kezdett foglalkozni azzal, hogy teljesen szegregált körülmények között oktatja, amikor is a bírósági per elindult. És nekem jutott az a megtiszteltetés, hogy vizsgálhattam, hogy milyen lehetőségei vannak a városnak arra, hogy ezt a szegregátumot, ezt a szegregált iskola oktatást megoldja, és hát hogy dönt ilyenkor a város? Úgy dönt, hogy a város különböző területein lévő iskolákat összevonja, és akkor egy iskola van. Tehát akkor már nem lehet szegregátumról beszélni. Formálisan egy iskola, minden változatlan, és akkor ebben dolgoztam én tavaly egy fél éven keresztül, hogy megnézzem, hogy milyen lehetőségek vannak egy olyan településen, ahol most már közel 30%-os a romák arányát. Ugye Tiszavasváron mindenki tudja, hogy a rendszerváltás után a legjobb helyzetben lévő település volt, hiszen ott volt az alkaloida. A dolognak egyetlen szépséghibája, hogy az alkaloida olyan környezetszennyező gyár volt, hogy Magyarországon a tüdőrák okozta halálozás a legmagasabb Tiszavasváriban volt. De ez azt jelentett, hogy a település teljes egésze ott dolgozott. Na most, amikor a különböző privatizáció kapcsán a gyár egyre kisebb és kisebb lett, akkor az a nagyon jól kvalifikált értelmiségi réteg, akinek speciális végzettsége volt, kezdte elhagyni a várost. És hát ez ennek következménye lett, hogy a nagyon magasan kvalifikáltak elhagyták, az értelmiségek egy része, aki tudott, elment, úgyhogy ebben a helyzetben volt szerencsém vizsgálni az iskola helyzetét, a gyerekek helyzetét, és valóban nagyon sokan azt mondják, hogy a szabadiskola választás okozza, egyik oka a szegregációnak. Hát én is azt gondolom, hogy ez csak az egyik oka. Világos, viszont hogyha ha ezt a dolgot komplexen nézzük, tehát nyilván nem lehet egy tényezőre visszavezetni. De hogyha komplexen nézzük a középosztály, vagy a még meglevő középosztály, vagy a középosztályi léthez valamennyire még kapaszkodni bíró társadalmi csoportokat, akiknek valóban szinte már csak az maradt, hogy gyereküknek biztosítsanak valamilyen esélyt. És akkor igenis odébb viszi, vagy ellenáll, és azt mondja, mint a szülők szintjén ellenáll, és azt mondja, hogy valamiképpen az iskolákban ezt a fajta cigány arányt meg se közelítsék, vagy ha már professzor úr említetted az egyháziskolákat, az egyháziskoláknál ugyanez a dilemma fennáll, tehát ebben nem különböznek az állami iskoláktól természetesen, csak más a fenntartójuk, de ugyanezt végigélik, hogy mit csináljanak a saját fenntartásuknak a lehetőségével, hogyha ott valamilyen arányszám szerint túl sokká válik a roma gyerekeknek a száma, akkor a többi szülő fogja elvinni a gyerekét. Tehát ez mindenütt megvan. Tehát amikor van az egyik oldalon egy ilyen stratégia, a másik oldalon kialakulnak, ezek természetes stratégiák, tehát ezt nem megrovom, így ahogy te is mondtad,
az ember rákényszerül bármifajta elvével szemben is. A másik oldalon látjuk ezt az egészen elképesztő arányú és számosságú mélyszegénységet, amely összekapcsolódik valamilyen mértékben a cigánysággal, vagy azt gondoljuk, hogy összekapcsolódik vele. Kívülről össze is kapcsolódik, és szemre aztán végképp azt mondjuk, hogy ilyen. Tehát amikor ez így együtt van meg, különösen aztán regionálisan is koncentráltan van meg, ha ezt így egymás mellé rakjuk ezeket a mozaikokat, akkor úgy ember elsőre azt mondja, hogy hát itt nincs kitörési lehetőség. Hát addig nincs kitörési lehetőség, amíg azt hiszük, hogy az iskola tud megoldani ilyen problémákat. Én értem, hogy a pedagógusok meg az ezzel foglalkozók ezt mondják, mert mi szociológusok is azt mondjuk, hogy ha a ránk odafigyelnek és sok kutatási pénzt adnak, akkor itt minden sokkal jobban fog menni, és mindegyik szakma ezt mondja. Mindegyik szakma ezt mondja. De hát társadalmi problémákat iskolai eszközökkel megoldani nem lehet. Ez minden pedagógiai vizsgálat, minden ilyen irányú vizsgálat az egész világon ezt bizonyítja. Tehát ez duma. Ez az egyik. A másik, hogy amikor gettóiskolák alakulnak ki, vagy gettó települések alakulnak ki, akkor a gettó településeken és ezekben a gettó iskolákban gettó normák érvényesülnek. Egy gettó iskolában az a gyerek, a deviáns, aki megírja a házi feladatot, és nem az, aki nem írja meg a házi feladatot. Hát miért írná meg a házi feladatot, amikor úgy tudja, hogy úgyse lesz belőle semmi. Ha megkérdezi, hogy mi akar lenni, akkor azt mondja, hogy közmunkás vagy munkanélküli. És hát azért mondja, mert nem is látott olyan embereket, akiknek reggel csöng a vekkere, és akármennyire nincs kedve az embernek fölkel és elmegy dolgozni. Ilyent nem is látott. Tehát most, hogy ide jöttem lefelé vonattal, olvasgattam visszamenőleg az újságokat, és a Népszabadságnak ha jól mondom, a csütörtök pénteki szombati számában van egy 3 részes cikk, ami hihetetlenül tudatlan újságíró írt, és látszik, hogy semmit nem ért az egészből, és a dolognak a nagy része nem is stimmelhet úgy, de a dolog lényege mégiscsak igaz, ők Tiszabőről írnak, az mégiscsak igaz, hogy egy gettó iskolában ott nem lehet tanítani. Ott a világ legjobb pedagógusa se tud semmit se csinálni. Hát ezeket a történeteket én már hallottam a barátaimtól is, körülbelül ugyanezeket a történeteket. Nem lehet tanítani, mert semmi nem motiválja a gyerekeket arra, hogy tanuljanak. Sehol nem látták azt, hogy nem érték a családban azt, hogy tanuljon, vagy olvasson, vagy nem. Tehát nagyon nagy baj van, de az iskola az ennek inkább az áldozata, mint az okozója. A maga eszközével persze az iskola rárak erre a szegregációra, rárak erre a kirekesztésre. Tehát egyrészt, mert lefordítja az iskola nyelvére azt, hogy te egy olyan családból jössz, te egy esélytelen családból jössz, te is csak esélytelen lehetsz, ezt lefordítja arra, hogy tehetségtelen vagy, lusta vagy, semmire kellő vagy. Ugye? Részben pedig azért, mert hát ez tényleg egész botrányos volt, és ez nem csak ez alatt a kormány alatt volt így volt már a Gyurcsány kormány alatt is, hogy létrehozták ezeket a kistérségi társulásokat az iskolák, és nem lehetett elmagyarázni, hogy ez nem sokkal több, mint bűn. És akkor ezek a kistérségi társulások, amiben 5-6-8
kis település volt benne, tehát ilyen 500 alatti települések, mondjuk a szlovák határ mentén, kelet-szlovákiai határ mentén. És akkor az egyik kiválasztottak egy iskolát, ahova nem cigány gyerekeket buszoztatták, és kiválasztottak egy másik iskolát, egy másik településnek az iskoláját, ahova a cigány gyerekeket buszoztatták. És mi adófizetők ezért még fizettünk is. Sőt, még azt is megfizettük, hogy hogy hívják ezt a körzete határon túli gyereknek járt valami fajta magasabb támogatás, még ezt is megfizettük. Hogy aztán ezekből olyan emberek lesznek, akik törvényszerűen munkanélküliek, és törvényszerűen egy jelentős részük börtönben ül, ami nagyon meles, azon kívül, hogy embertelen, még nagyon eredménytelen, és nagyon sok pénzbe is kerül, de a legdrágább, az összes lehetőség közül a legdrágább. Szóval hát körülbelül ennyit tudok mondani. És talán csak hadd kérdezek erre még rá, mert említette az életútvizsgálatokat. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy az iskola legfeljebb rásegít ma, úgy tűnik, nem tudja megoldani, de hogyan látta a kutatásaiból az életútvizsgálatoknál, hogy valóban innentől kezdve zsákutcákba vezetnek ezek az életek? Hát nagyon érdekes, mert mi a szabad iskolaválasztásról beszélünk, tulajdonképpen ez a társadalmi elkülönülés az óvodában már megvan. Tehát szinte minden óvodának megvan a maga befogadó iskolája, tehát már az óvodákban lehet látni, hogy tehát nem az iskolánál kezdődik az elkülönülés, hanem már az óvodában egyszerűen nyomon követhető. Hát nagyon érdekes volt a nyíregyházi példa, mert mi 5 éven keresztül követtük azoknak a gyerekeknek az életét, akik bekerültek egy hátrányos helyzetű szegregátumból a városi elitiskolába. Most hozzá kell tenni, hogy abban az iskolában akkor, amikor szegregált iskola volt, és ez a Úszevi vagy most már huszártelepi iskola, a pedagógusok emberfeletti teljesítménnyel dolgoztak, és minden elismerés az övék, hiszen olyan mértékben az életüknek fontos, hogy is mondjam, csak lényege volt az, hogy ezekkel a gyerekekkel emberfeletti módon viselkedjen, vagy bánjanak, és bekerülnek ezek a gyerekek, és ugye nagyon pontosan elhangzott, hogy ezeknek az iskoláknak, ahol szegregátumban vannak, teljesen más, ott más egy 3-as, mint egy másik iskolában. És hát mi azt tapasztaltuk, hogy azok a gyerekek, akik alsó tagozatból kerültek be a városi iskolákba, igyekeztek nagyon szépen, nagyon sokat és nagyon szépen tanulni. Természetesen nem volt problémamentes, és az első adódó probléma azonnal megjelent a médiumokban, és azonnal jöttek hírek, jöttek rémhírek, és hogyha bekerül, és azt tessenek elképzelni, 800 fős iskolába bekerült 4 cigány gyerek. Azért azt gondolom, hogy ez azért egy 800 fős iskola életét nagyon nem változtatja meg, de természetesen a szülőknél nagyok voltak az ellenállások, és jöttek hírek és rémhírek. A felső tagozatosoknál már nem volt egyszerű a helyzet, hiszen ők azt érezték, a kirekesztettséget érezték azt, hogy őket másképpen kezelik, óriási tanulmányi hátrányaik voltak. Természetesen olyan is volt, hogy egy 2 tannyelvű iskolába került be olyan gyerek, akinek nem volt semmilyen idegen nyelvtudása, és mondjuk bekerült 6-ba, 7-be, és akkor egyszerűen 4-5 év múlva nem tudom, hogy milyen eredményeket alapján kijelentették, hogy a program nem sikerült. Na most mi azt néztük meg, illetve hát én csak szakirodalomból olvastam, hogy a britek állítják, hogy 50 év kell, minimum 50 év kell, hogy valamilyen eredmény látszódjon. És ezeknél a kísérleteknél, vagy ezeknél a programoknál általában azonnal várunk eredményt. Tehát azt várja el mindenki, hogy a gyerekek bekerülnek a szegregátum iskolájából, bekerül a jó iskolába, és holnap után már szeret tanulni, már motivált lesz a tanulásra, már szeret iskolába járni, hát nem ennyire egyszerű. És először a problémák jelentkeznek, azok a problémák, és itt hadd mondjak el számomra egy nagyon érdekes dolgot, megkérdeztük 2000, azt hiszem talán 2010-ben Nyíregyháza város szinte valamennyi iskolájában a pedagógusokat a romákkal kapcsolatos előítéletekről, és azt tapasztaltuk, hogy mindenki elmondta,
Minden pedagógus, nem túlzás, most nem akarok számokat mondani, a megkérdezettek jelentős része, hogy ő nem riad vissza a cigány gyerekek oktatásától, ő egyetért azzal, hogy a cigány gyerekeket heterogén iskolába kell tanítani, de ő nem ért hozzá, tehát csinálják azok, akik hozzáértenek. És itt mondom a másik példát, a mi egyetemünk pedagógus továbbképzéseket szervez, azokat is szervez, és megkérdeztük az iskolákat, hogy milyen pedagógus továbbképzésekre lenne igazán kereslet. És felsoroltunk legalább 8-10-et, ebben benne volt a roma gyerekek oktatása is. És nagyon érdekes volt, hogy alig volt jelentkező ezekre a kurzusokra, és azt mondták a tanárok egy része, hogy hát ha én elvégzem ezt a képzést, akkor én fogom kapni az összes cigány gyereket. Tehát inkább más típusú pedagógus továbbképzésre jelentkezem, mert akkor én leszek az a szakember, aki ehhez ért, és ezért minden ilyen problémás gyerek hozzám fog kerülni. Igen, hát mind ahogy a gyakorlóiskolák az elitiskolák. Igen. Azt, hogy egy hátrányos helyzetű gyerekeket hogy kell tanítani, azt úgy látszik nem kell gyakorolni Magyarországon. Voltak kísérletek erre, hogy mondjuk Eger, ahol nagy hagyománya van a pedagógus képzésnek, hogy vállalja azt föl, hogy hátrányos helyzetű, és mellesleg Heves megyében is egy csomó ilyen elcigányosodó település van, és nem beszélve a szomszédos Borsod megyéről, és Nógrád megyéről. Szóval Eger egy ideális hely lett volna. Nem volt az a pénz, amiért hajlandóak lettek volna hátrányos helyzetű gyerekek oktatását tanítani pedagógusoknak. Ez nem egyszerűen már a kirekesztés, hanem ezek a szakmai stratégiájukban, éles stratégiában nem fér bele, hogy egy ilyen kihívásnak feszüljenek neki? Hát ezt apartheidnek hívják a világ boldogabb felén, azt pedig én illúziónak tartom. Még egyszer, azért ne legyünk igazságtalanok az iskolával. Ha valami olyant várunk el az iskolától, amit biztosan tudjuk, hogy nem tudja meg, nem tudhatja megcsinálni az iskola. Ezek mondom, nagyon súlyos társadalmi problémák, amelyek nem oldhatók meg iskolai eszközökkel. Arról nem is beszélve, hogy a pedagógus minősítéseknél az számít, hogy hány versenyt elért gyereke van. Tehát úgy minősítik, hogy tanulmányi versenyeket hogyan szerepeltek. Tehát én tisztelem a pedagógusokat, mi próbálkozunk, tanítószakos hallgatókat is visszük nagyon kemény telepekre, ahol masszívan cigánygyerekekkel találkoznak, óvodai programokkal ismertetjük meg őket, tehát tényleg azt lehet tapasztalni, én a hallgatóimon tapasztalom, hogy ugyan kis településekről érkeznek, azon a kis településen magas a romák aránya, de éppen az előítéletek miatt minden lehetőséget megragadnak, hogy ne találkozzanak velük, és amikor visszük ki őket terepre, akkor előző 2 éjszaka már nem alszanak, félnek, hogy mi lesz akkor, hogyha kikerülnek erre a telepre, ki kell menniük a telepre. Borzasztó képek alakulnak ki a cigányságról és a cigánygyerekekkel kapcsolatosan, és hát évek óta mi éppen emiatt visszük ki, hogy legyen egy valós képe, és valóban ne csak gyakorlóiskola tapasztalata legyen. És hát most van a kutatásunknak egy olyan része, ahol azt nézzük, hogy azok a hallgatók, akik már 5 évvel ezelőtt is részt vettek ezekben a programokban, vajon hol dolgoznak? Tehát vajon segítettünk-e neki abban, hogy mondjuk megváltozzon a beállítódása, vagy kevesebb eredményt értünk el. Vagy erősebb a társadalom, mint vagy erősebb a társadalmi realitás. Ugye ez lehetséges. Beszélgetések ezen a pontján, hadd kérdezzem meg, hogy önöknek mi a tapasztalatuk, mi a véleményük ezekről a kérdésekről. Ha van megjegyzésük vagy kérdésük vendégeinkhez, tegyék fel most, parancsoljanak. Parancsoljon. Egy mikrofont, hogyha segítek.
Köszönöm szépen. Riczkó József vagyok, és tanárnőhöz lenne egy kérdésem, hogy azt mondta, hogy ezek a pedagógus továbbképzések, amit a roma gyerekekkel kapcsolatosan elindítottak, erre nagyon kevés jelentkező volt. Akkor bennem bujkál a kis ördög, hogy akkor a főiskola, illetve most már az egyetem a hivatalos tanrendjében miért nem teszi bele ezeknek a gyerekeknek a gyerekekhez való pedagógus képzését. Tehát miért egyetemen, tehát miért szakképzés keretében, és miért nem a hivatalos nappali vagy levelezős képzésben van ez benne. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, köszönöm a választ, és amikor a professzor úr elkezdte az előadását, hogy a szociológussal kapcsolatosan hogy képzeli el, és hogy mi mindenhez nem ért a szociológus, én annak örültem, hogy a mi hallgatóink ezt nem hallják, mert így is van egy ilyen ellenérzésük, hogy miért kell szociológiát tanítani, miért kell, azt kell, hogy mondjam, hogy a képzésben benne van. Tehát vannak romológiai ismeretek, vannak oktatásszociológia, vannak szociológiai ismeretek, tehát mi igyekszünk elsősorban a társadalmi oldalát megvilágítani. Most általában azt várják el a pedagógus továbbképzések, illetve azt szoktuk kapni, hogy de módszertanilag nem készítjük föl őket, tehát